Hát hello, sziasztok srácok, én Kenny vagyok, és ma egy kis beszélgetős videóval, ilyen kis tájékoztató videóval készítem nektek, amivel azt fogom nektek elmondani, hogy miért voltak, vagy miért nem voltak videók. Nos, hát mivel ugye mint láttátok, Trevor abba hagyta, ezért átköltöztünk egy másik csatornára. Na most, hát ezzel is becsődöltünk rendesen, és úgy döntöttem, hogy visszajövök ide. Na most, feltöltöttem 2 új videót. Jó, ment rá megtekintést, ment rá, de nem annyi, mint régebben. És úgy döntöttünk, hogy társulunk egy másik csatorna tulajdonosával, és ezért lett a csatorna neve Foldik, mivel hát az ő neve Folder, és ezennel is szeretném nektek bemutatni Foldert, majd valószínűleg ő is csinálni fog a videót, hogy egy kis üdvözlő videót. Na, viszont az a lényeg, hogy mivel társultunk vele, és már régebben is ugye volt egy olyan ötletünk, hogy elkezdünk streamelni, ezért megvalósítottuk ezt, és csináltunk egy Twitch channel, hogy lehet így mondani, és hát most napi szinten ott vannak streamek. Na most a leírásban ennek megtaláljátok majd a linkjét, és ott fogunk naponta csígózni, azon belül versengőzni, beatmatchelni, faceit-ezni, egyebek, dotázni, hearthstone-ozni, kodnégyezni, szóval tényleg minden, ami szemszállnak ingere, és talán még bele fog férni egy kis Diablo, meg egy kis Castle Crash, azt is, vagy amire hát van igény, azt meg fogjuk próbálni csinálni, és hát igazából ennyit szerettem volna elmondani, ami fontos. Ja, és még annyi, hogy azon a Twitch-en indítottunk egy élményjátékot, azon belül, amit Csígóba vagy Dotába droppol, azt egyből ki fogjuk sorsolni a nézők között, viszont egy AK-47 Safari háló nem nagy jelentény, de majd a későbbiekben reméljük, hogy esetleg nagyobbakat is majd ki lehet sorsolni. Ki fogunk sorsolni, egészen pontosan 300 összesített nézőnél, a 300 megtekintésnél azt ki fogjuk sorsolni, és 300 megtekintés 50 falognál ezt ki fogjuk sorsolni. Nos, hát igazából ennyit szerettem volna elmondani, köszönöm, hogy megnéztétek a videót, sziasztok!